Van fogalmad? Mire? Amit most mondtam. 28 köbmétert fogyasztottam. Hát Ide tessék nézni középre Na, a kamerába. Nézek. Na. És mit csinálok? És hány köbméter volt a fogyasztás? Mondom, hogy 28. Ide tessék nézni, ne rám, hanem 28 ide. köbmétert fogyasztottam. És 10.260 forintot kellett fizetnem. Na, érted? Hát mi lesz, hogyha hát a limitbe nem tetszett bele férni? Mi? A Hát limitbe. hogybe? Hát melyik limitbe? Hát Rezsicsökkentésbe. még nincs limit. Hát csak augusztustól számolja. Nem érted meg? Augusztustól jövő június. Hát az ásapka, Mondom, hogy augusztus 1-től jövő június 30-ig. ide tessék nézni középre a kamerába, mert nem jó. Mert? Úgy, na tessék mutatni a fogat. Ez, nagyon jó. Hát most a 28 köbméter az 2800 forint. Lenne. A limittel. Lenne. Ide tessék nézni a középre. Lenne. De nekem 10.280 forintot számlázott le. És le is emelte. Itt van, nesze neked. Add meg. Hagyj nézzem. De tisztára idegbajt kaptam. Legutóbbi. Várjál. Nézzük meg a... Üzenet, nesze. De milyen, ez milyen telefon ez? Hát olyan, mint a tiéd. Samsung? Samsung. Nem. Samsung. És mely, a Matávtól jött, vagy melyiktől? Ja, az egytől? A Budapest Banktól. MVM-től? Leemelte a kurványát. De melyiket, a gázt? A gáz. Hol van? Üzenetek. Élő egyenes adásba jelentkezünk be Fogsort centrumunkból. Nézzük a fogat, meg közben itt egy kis kitérővel a gáz, tehát a rezsicsökkentést beszéljük itt, hogy mennyi volt egy köbméter, meg mennyit. Ez most 2000. Az bankszám Itt van. van, tessék. Nézzük Ott van meg, neked. nézzük csak meg. Mit ír ez? Na ez mobilinfo. Ez MVM, az azt jelenti, hogy MVM, gáz. igen, ez a gázosok, Gáz. így van. És 10.260 forint. És hány köbméter? Azt nem írja. Hát azt, De számlán- általányba tetszik nem? Nem, de én diktálom. És 28 köbméter? 28 köbméteren van bediktálva. És 10.260 forintot kért. Az akkor És sok. azonnal leemelte. Van, látod? Hanyadikán? Várjál, mert elő van. Október 4-én, ma. Október leemelte. 4-e. Látod? És akkor miért nem tetszik letiltani? Ne emeljék le. Hát mert nem tudom. Hát nem lehet csak úgy egyik napra a másikra letiltani. És nem lehet bemenni hozzájuk. 30-an, 50-en várakoznak, meg 60-an előjegyeztették magukat. De hun? Hát itt a nyíregyházi gázosoknál. Fene Ja, tudom. mi a fene az a két? Korzóba. A Korzóba. A Korzóba. Na jó, de a Korzóban lehet időpontot is egyeztetni. Hát nem érted, hogy nem tudok. Ide tessék nézni a kamerát. Nem tudok időpontot egyeztetni. Miért? Már nem fogadta el. De e-mailbe lehet kérni időpont. Ide Hát tessék jó, hát nézni a kamerát. én nem tudok e-mailezni. Kedves nézőink, élő egyenes adásba jelentkezünk be Fogsort centrumunkból. Gyere már, hűlsz állandóan. Nem, hát ez csak ez egy Bementem kitérő az volt. izéhez, Tehát a lényeg az, hogy nézzük már a fogat is, mert most azt, hogy tessék csak vicsorítni egyet, tehát rákcsászni egy kicsit. Úgy, ez az. Tehát, hogy így, ez az. Ide tessék nézni középre a kamerába, tehát, hogy nagyon jó lett. Na most ez tehát ez TCS, Unbreakable Nylon Bio, rugalmas. Tehát ez a lényeg az, hogy ez szájba puhuló, tehát világszabadalom, fogsor, jó, és akkor így tessék egy kicsit, hogy nézzük meg, ez az, jó. Ez már a második garnitúra, ugye? Már egyet csináltunk, és igen, már az a igen. második adag, tehát transport, már úgy mondjuk, De úgy nem szoktuk, ebből az van- anyagból készült az első, hanem az fémes volt, az az se törik el, tehát Nem is ez se tört fog, el. nem fog eltörni. Csak Ez, se. nyomta a szájfallásomat. Ez most termoplasztikus lett már,
Úgyhogy a lényeg az, hogy az még fémből volt, de az vagy 8 éve készült. Mikor készült? Tudom én. Ottan körül készült. Tehát most csináltunk egy termót, úgyhogy Annyira benyomta a szájpadlásomat, hogy szinte pereme volt. Érted, mi az? hát meg volt már süllyedve. Hát meg, itt felső is süllyedt, itt teljesen. A régi. Nem csak az alsó. A régi. Na. Hát most már ez már mindjárt majd... Látod, az eleje. Majd nézzem. Az eleje. Hát teljesen megvan, le van kopva. Itt 4 széles, látod? Hát most már azért csináltuk az újat, hogy ez már most szépen fog, meg ez szájba, ez hőre puhuló, meg ez szájba, tehát ez a lényeg az, hogy ez idomul az ínyhez, tehát ez már nem fog törni. Csináljuk tovább, mert jó, a férjem... Itt a lényeg, az unokám. tehát na nézzük, akkor még egy tessék már kivenni a fogsort, akkor, és akkor meg nézzük meg így kívülről, tenyerébe tessék betenni, tehát ez az. Tehát, hát úgy is jó, így ez az. Jó, csak lazán, tehát, hogy úgy, jó, egy kicsit úgy, így feljebb, egy kicsit, úgy. Hát most ez így körülbelül látszik, hogy mi újság van. Tehát jó, befókuszálunk. Tehát alsó TCS, Unbreakable Nylon B, jó, rugalmas. Tehát ez egy alsó-felső fogsor. Na most látszik, most befókuszálta. De hangsúlyozom, kedves nézőim, hogy élő egyenes adásba jelentkezünk be, ugye, Marikával. Tehát ő már egy régi páciens, ide jár már 10 éve legalább, vagy 15, mennyi? Hát ottan körül. Kedves páciens asszonyom, nézzük a fogat, jó, és akkor tessék úgy a tenyereibe betenni egyenként, tehát úgy, tehát hogy így, tehát így nézzük már meg, úgy, ez az, tehát így meg. Mit néztem még, hogy ez nagyon kint van, ez nincs nagyon kint? Hát az a csücske a fognak, nézzük meg közelebbről. Tehát az a csücske, tehát az a rágó felszín, hát azzal tetszünk darálni. Ha egy kicsit ott a nyelvet birizgálja, abból le lehet szedni. Hát eléggé birizgálja. Hát akkor már leszedünk, az nem gond. Ez, különben ez nanokompozit töltetű fogakkal van készítve, tehát jó kemények, úgyhogy nem fognak elkopni. Van rajta 2 év garancia. Jó, Marikám, akkor drága páciens asszonyom, tessék akkor betenni a fogat. Jó, ide tessék nézni a tükörbe, tehát nem már úgy értem, hogy a kamerába. Úgy. Röhögne, orba vágom. Na, jó van. Azzal nincsen gond. Jó, és akkor most így rácsászni egy kicsit, tehát az. Páciens asszonyom egy nagyon régi, kedves páciensem. Tőle kaptam a monitort is, és még mindig megy. Annak, az legalább több mint 5, szerintem 8 éves, és még mindig megy. Ha nem 10 éves. Ez a monitor különben, itt ez a monitor. Előtte 20 évig használta a gyermeket. És még azóta megy. És Dévus, és ez azóta megy. Jó, hát mondjuk én nem sokat használom, de mindjárt mutatom, tehát erről a monitorról van szó. Ez már, ezt Marikától kaptam, vagy 8 éve, és még mindig megy. Tehát én szerintem a régi dolgok sokkal jobbak, mint az újak, mert ez még a régi, tehát ez a hagyományos monitor, nem az alapos képernyős, de ez olyan fénye van, olyan éles a képe, hogy nagyon jó, tényleg. Tehát nagyon szépen köszönöm, és valami 5000 forintért számítottuk be a fogba. Számítottál te kutyafülit? Mit? De 5000 forintot, de. Azt kérdezted, hogy nem ingyen kaptam? Ne. De ezt kérdezted, hogy nem ingyen kaptam? Édesapám, ha jól tudnod. Nem, valami 5000 forint. Nem számítottál te semmit. Annyit levontunk. Nem mondtam. De adta már engedményt, azt tudom a fogból. Nem tudom, én már nem emlékszem rá. Én emlékszem. Jó, na nézzük meg még egyszer a fogat, és akkor búcsúzunk, mert már sokáig vagyunk.
jó sokáig tartott ez a videó felvétel. Már úgy értem, hogy élő egyenes adásba, tehát hangsúlyozom, vagyunk. Tehát jó. Tessék akkor itt akkor búcsúzkodjunk. Hello. Köszönöm a közreműködést Marikámnak, legközelebb találkozunk. Viszont látásra mindenkinek.